Szevasztok, kezdjük a bemutatkozó videóval. Az én nevem, becenevem Zeller. Még a bátyámtól kaptam ezt a becenevet, még talán általános iskolában is rajtam maradt. Pár szót magamról. Nagyon szeretem az ilyen geekes dolgokat, ebbe beletartozik akár a számítógépes játékok, vagy robotok, a Robot Zsaru és Terminátor. Nagyon szeretem a zombikat, leginkább öldösni őket a számítógépen, de ugyanígy vagyok akár a Szellemírtókkal, vagy a Vissza a jövőbe, vagy akár a Kit sorozattal is. Igazából ezek a filmek vagy sorozatok nem is azért tetszenek, mert olyan iszonyatosan nagyon jó megvalósítással készültek el, hanem van egy olyan hangulatuk, ami tényleg ki tud kapcsolni, és magával ragad, és egyben szórakoztat is. Nézzünk egy pár kérdést. Például honnan jött az ötlet, hogy ezt az egészet elkezdjem és csináljam. Elég sok videót nézegettem YouTube-on, hogy Amerikában ennek mekkora kultusza van, ennek az egész szellemírtók dolognak, illetve most volt egy évforduló, úgyhogy most elég sokan összegyűltek idén. Kint ugye Amerikában vannak ezek az Ecto 1-es autók, és többen is elkezdték csinálni különböző Cadillacből, akár Chrysler, még Kiát is találtam. És elkezdtem azon gondolkozni, hogy vajon én ezt meg tudnám-e csinálni itthon. Hogy igazából belekezdek, aztán lehet, hogy be se fejezem, lehet, hogy bele se kezdek, mert hát azért félő ugye, hogy az ember mennyi pénzt költ erre. Sajnos anyagilag nem állunk úgy, hogy ugye megtehetnénk azt, hogy veszünk egy amerikai autót, aztán úgy újítjuk föl, ahogy szeretnénk. Tehát az ötlet az onnan jött, hogy nézegettem az amerikai oldalakat YouTube-on, hogy mekkora kultusza van, és gondoltam, hogy próbáljuk meg itthon is. Itthon nem is nagyon találtam ilyen autót, aki készített volna. Lengyelországban találtam Polski Fiatot, illetve Mexikóban a bogárhátút. A bogárhátúnak nagyobb kultusza is van, azt Ectobagnak hívják. De amit én készítenék, abból nem is nagyon találtam. Mielőtt belevágtam ebbe az egészbe, elég sok embert végigkérdeztem, kollégákat, barátokat, családon belül is. És érdekes módon szinte mindenki támogatólag állt hozzá, hogy kezdjek bele. Úgyhogy így bele is vágtam ebbe az egészbe. Szóval az anyagi része, hát az nagyon fogja befolyásolni az egész projektet. Rengeteg elemet kell megrendelni és megvásárolni az autóhoz, illetve ugye az autót magát is rendbe kell tenni. Akár gondolok arra, hogy külső-belső autóápolás, vagy vegyük a fóliázást, a tetőcsomagtartó készítés, ugye az sem olcsó. Ezeknek a festése, vagy a felniszínterezés, ezek nagyon-nagyon sok pénzt emésztenek föl, és nagyon sokszor lelkiismeret furdalásom van, hogy másra is, akár értelmesebb dologra is elkölthetnénk ezt a pénzt, és mégis ilyen hobbira vagy hülyeségre költjük. De mindig megkérdezek itthon mindenkit, hogy mi erről a véleménye, és hogy beleegyezik-e abba, hogy ezeket a pénzeket én elköltöm. De mindenki érdekes módon boldogan és elfogadják, hogy ezt most elkezdtem és csinálom. Na jöjjön az autó. A csatorna nevéből már ki lehetett találni, hogy igazából mi lett a nyertes. Nagyon sok autót megnéztem, kezdtük ugye az amerikai verzióval, de sajnos azt nem tehetem meg, nincsen rá elég keret, úgyhogy az amerikai autók azok végül nem nyertek. Nagyon-nagyon sokat néztünk, Suzuki Alto, vagy Polski Fiat, legyen az régebbi, vagy újabb autók, még szóba jött még a Dacia Duster is, de mindegyiknél tartottunk, hogy 2 millió forint alatt nem is nagyon tudtam volna ilyen autókat venni, talán még ugye a kis Polski. És végül lett egy, ami nagyon-nagyon megtetszett, bogárhátú. Hát ott nagyon rezgett a léc, viszont az ára miatt 3,5 millió forint volt.
szintén el kellett engednem. És utána jutott eszembe, hogy a Lada. Ugye az valamennyire magyar is, ugye elég sok futott itthon Magyarországon Ladából. Nézzük meg a Ladákat, nézzük meg a kombiladát, néztem 1002-eset, ez egy kicsit még drágább. Majd megtaláltam, fehér kombi 1005-ös Lada, baráti és ismerősi körben megkérdezgettem, és a Lada, 1005-ös Lada nem kapott olyan nagyon sok pozitív szavazatot, viszont azért nyert, mert meg tudtam venni, tehát nem volt olyan horror áron az autó, hogy ne tudjam kifizetni. Úgyhogy egy kedves barátommal autóba ültünk, elmentünk érte, megnéztük. Hát ott jött az első sok, hogy hogy vajon fogom én ezt bírni, ezt a dolgot, ugye az autót azt karban tartani. Hát nem sok autószerelői tapasztalatom van, de hát mondhatjuk azt is, hogy igazából nem is nagyon dolgoztam fémmel, fával, úgyhogy igazából semmilyen jellegű tapasztalatom nincsen. Ez az egész projekt, ez ilyen hobbi szinten megy, úgyhogy itthon fúrok, faragok, édesapámtól örököltem nagyon sok szerszámot, satut, fúrót, csiszológépet, flexet, ugye ezeket felhasználom, és így épül az egész autó. Szóval a fehér Lada nyert, hazahoztuk épségben, rángat, mint az állat, alapjárat nincs, de hát ezeket szépen sorjában meg fogjuk oldani. Miért is csinálom ezt az egészet? És azt vettem észre, hogy már nagyon, nagyon negatívak az emberek, már szinte mindenhol nem lehet bemenni egy boltba, mindenki majd, hogy nem meg akarja ölni a másikat, ez érvényes az utakon, akár a tömegközlekedésen, vagy egyszerűen csak az utcán. És arra gondoltam, hogy hát, hogyha ezzel egy pici pozitív dolgot, vagy örömet tudok hozni a világban, ugye elsősorban a családomnak szeretném, illetve magamnak, miközben készül az autó, ugye egy örömet okozzon nekem. És így mindenki másnak is, amikor megyek vele az úton, bárhol, és meglátják az emberek, akkor hát, hogyha fog olyan jól kinézni, hogy mosolyt csal az arcukra, és egy pici pozitív erőt hoz a világba. Beszélek még pár szót a videókról is. A tervem az, hogy heti rendszerességgel töltenék fel videót, akkor lehetne esetleg egy kis csúszás, hogyha valamivel nem haladok, vagy megáll a dolog. Előre is szeretnék mindenkitől elnézést kérni, hogy hát nem a legjobb formámban leszek a videókban, hiszen általában fúrok, faragok, vagy az autó alatt vagyok. Nem leszek befésülve és elég igénytelen ruhákban, úgyhogy nem a legjobb formámat fogom hozni a videók. A videó készítését sima, egyszerű Samsung A54-es talán mobiltelefonnal veszem föl. Hát nem vagyok egy videós, mikrofonom nincs, állványom van egy picike kis műanyag, ezt nem is tudom honnan van, itt találtam a szekrénybe. Úgyhogy kelleni fog a kitartás a videók elkészítéséhez. Itt is látjátok, elég sok snit lesz, úgyhogy itt is jó sokat vágtam ebbe a bemutatkozó videóba. Van egy nagyon erős félelmem ezzel az egésszel kapcsolatban, hogy az autó ne legyen nevetség tárgya. Nem lesz elég hatásos, nem lesz meg az érzés, amikor valaki meglátja, hogy de jól néz ki, hanem inkább ez a atyaég, ez valami borzalom. Úgyhogy van egy ilyen nagyon erős félelmem ezzel az egész projekttel kapcsolatban. Szóval úgy nézzétek ezeket a videókat, hogy hozzáértés nélkül, amennyire itthoni környezetben lehetséges, úgy készítem el. Az autó már itthon van, el is kezdtem felvenni a videókat, még nagyon az elején vagyok, úgyhogy kitartás magamnak, nektek pedig jó szórakozást a videókhoz. Nem ígérem, hogy nem lesz dögunalom az összes. Mint mondtam, nem vagyok egy nagy videós, de hát ez most ilyen. Úgyhogy jó szórakozást, kezdjünk is bele. Na hajrá, nyomjuk!